Sziasztok! Üdvözöllek benneteket a Monitor konyhájába. Ír-szódás kenyeret fogunk sütni. Ennek a kenyérnek az a lényege, hogy ebben nem rakunk élesztőt, és nincs a hosszú keresztés várakozási idő. A kigondolástól számított bő másfél órán belül kész ehető kenyeret kapunk. A kenyér készítéséhez szükségünk van íróra. Ha nem tudunk írót venni, mint ahogy mi most, elkészítjük. Ide készítettem tejet, és facsartunk citromlevet. Összekeverem, és pár percet hagyjuk állni. Az író elkészült, összerakjuk a tésztát. Most fele kukoricaliszt, fele sima liszt, egy kis cukor, kevés só, és amitől a kenyerünk kelni fog, szódabikarbóna. Hozzáöntöm az írót, de nem az összeset, egy kicsit hagyok, és elkezdem összekeverni. Az írót mindig apránként adom hozzá a végén, mert azt szeretném, hogy ne legyen túl híg vagy túl lágy a tésztája. Ez mindig attól függ, hogy milyen liszttel dolgozunk, nem mindegyik vesz fel ugyanannyit, erre figyelni kell. Elkezdem, összegyúrom. Jól éreztem, nem is kell bele az összes folyadék. Az a lényeg, nem szabad teljesen simára dolgozni a tésztát, mert a sikészszálak megnyúlnak, és nagyon tömör lesz a tészta. Összedolgozom annyira, hogy felszedem a morzsákat és az összes lisztet a tálból. Elkészült a tészta, gömbölyítek belőle egy kicsi gombócot. Előkészítek egy sütőpapírt, arra áthelyezem. Érdemes a sütőpapírra egy pici kis olajat rátenni, hogy ne ragadjon a tészta. Tészta kész, megformáztam, mehet be a sütőtepsibe. Egy éles késsel kereszt alakba bevágom. Egy kicsit meghúzom, előmelegített sütőbe 200 fokon megsütjük. Megsült a kenyerünk, kiveszem a sütőből, rácsa tesszük, és hagyjuk kihűlni.